föl a karmester pálcádat, Jó, és vele lép fel. jó. Oké, de húzd ki magadat, Kezed. jó? Húzd ki. Oké. Na, várjál, kijövök. Figyelj, kijövök a színpadra. Tuk, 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 tuk. Na kezd Jaj, állj föl, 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 föl. Na kezdjük. Oké, Gyere! indulás. Figyelj, De a másik szinten ilyen nincs meg. de ott van. Gyerünk, állj föl. Föl. Segíts. Tedd le a kezedet, hiszed help me. Tedd le You a gotta try kezedet. first. Először meg Try it, I'll give you a little help. Próbáld meg. Good. Miért is vagy? This is the motivation. Ennyi. Oh, Na kezdhetjük, Füles! okay, we can start yours. Megy a kapitán, Ez az első dal. fényes paripán, megyek. Húzd ki magad, jó? Álljál egyenesen, nem kell ennyire előhúzni a kezedet. Megy a katona, megázik a lova. Megy a kapitán, fényes And let's paripán. switch hands. Try with your Na most left a hand. másik kezeddel próbáld meg. Néző legyen. Jó, most csak néző vagyok. Szóval kiderülök és Na nézek. figyelj! Most a másik kezeddel. Rajta. Jó, fogd meg. Így, és akkor erőség. Megy a kapitán, fényes paripán, haza katona, megázik a lova. És közben álljál, tartsd magadat, jó? Ha kell, akkor tedd le a kezedet, és igazítsd meg magadat, jó? Ne. Mondjad, mert nem Majd tudom. te folytasd. De én nem tudom olyan jól, neked kell énekelni, jó? Segíts neked, másik kezeddel, másikkal. Azzal legyen még, hogy megázik a lovacska. Jó, de a másik kezeddel légy szíves. He was just agreeing with me on the song text. Na, gyere, énekeljünk együtt. Megy a kapitán, fényes, kinek énekelek? Paripán. Na, gyerünk. Haza. Jó, mondom? Igen. Haza, katona. Na, hát ez milyen Na, állás you fell volt. over. Na, gyerünk, fel kell állni akkor. Gyere, állj fel, ezt tedd le, mert így nem tudsz felállni, utána elveheted. De föl. Föl tudsz úgyis, de akkor nyomd fel magad. Segíts. Nem, neked kell felállni, gyerünk. Neked, gyerünk, nyomd magad. Úgy, erősen, azaz, gyerünk, nyomd, azaz. He said, help me, but I thought you have to do it on your own. Na. Jó, hát nagyon ügyes voltál. Folytatjuk. Igen. Megy a kapitán. Vagy akkor te legyél a karmester. He just throws everything into the game now that he has to be the